Videófelvételt készítek erről a gyönyörű szép állapotú, hibátlan működésű RX10-ről. Egy stereo receiverről van szó, gyönyörű szép készülék, lenyíló előlappal, a teteje is karcmentes állapotú, mint láthatod. Hát a gyári távirányítója nincs meg, de adok hozzá egy olyan távirányítót, ami 85-90%-ba vezérli. Illusztrálom. Azt mondja, hogy a bemeneteknél működteti a CD-t, a rádiót, a tépet, és alig, hanem más nem. A többi bemenet az innen választható ki ebben a funkcióváltó kapcsolóval. A lenyíló előlapja alatt minden tudása elérhető tulajdonképp az erősítőnek, de sajnos 10.000 forintért tudja a barátom adni a távirányítót, ami hozzávaló. Nekem nincs hozzávaló távirányítóm, ami teljes egészébe kezelni. Egy keskeny, hosszú távirányító az, ami funkcionálisan mindent vinne rajta. Most a rádión vagyok, illusztrálom az elmentett csatornákat, 93,9, szóval működik. A hangerő. Felemás elemet raktam bele azért. Csoda szép hangja van egyébként. Raktam bele egy varta elemet, ami le van merülve, tudom jól. De miért nem dobtam még ki, egyszerűen nem is értem. Megvan neki az elemtartó fedele, minden. Most már menni fog. Ja, már tudom megint miért nem megy. Ez a rohadt fényképezőgép. A telefon és a új, ez a Samsung Galaxy S23 Ultra új telefon, és ha így kinyújtom, így már lehet, hogy megy. Még így se. Elviszem másfele a kamerát. Na, már megy is. Vezetés közben. Láthatod, hogy tényleg valami interferenciát okoz a kamera a készüléknél, és azért nem tudja venni. Ha belevillog innen a jel a vevő egységébe, akkor egyszerűen nem lehet távirányítani. De egyébként tökéletesen működik, teljesen hibátlan, és nagyon szép hangú kis készülék. Ez az alaphangja, adok rá basszust. Hát köszönöm szépen, hogy megtekintetted a róla készült videófelvételem. Ha esetleg a másik távirányítóval érdekelne, akkor erre 3-4 ezer forintot le tudok vonni, olyan 7000 forintot kéne ráfizetni a másik távirányítóra, amit a barátomtól kéne átvennem. Van egy halom Yamaha távirányítóm, de egy se vezérli, ez mind Yamaha távirányító.
Ezt találtam hozzá, ami a legjobban megfelel. Hát még egyszer köszönöm szépen, hogy megtekintetted róla készült videóm, és kérlek, tekints meg róla készült nagy felbontású képeimet is. További szép napot kívánok!